Most a pont parancssal fogunk megismerkedni. Általában térképrajzolási feladatoknál, mélyépítési feladatoknál, térinformatikai feladatoknál fordul elő az a helyzet, hogy pont rajzelemet közvetlenül kell létrehoznunk. A pont rajzelemet a pont parancs begépelésével, vagy annak rövidítésével, a PO parancs beütésével lehetséges elindítani. Ha kiadjuk a pont rajzolás parancsot, akkor láthatjuk, hogy az aktuális pont üzemmódoknál megjelenik két érték. Az egyik az a PD mód, a másik pedig a PD size. Ezekről majd egy kicsit később beszélek. A parancsol azt kéri tőlünk, hogy adjuk meg a pontot. Ide most egy koordináta értéket kellene begépelnünk, vagy ugye a szárkereszt mutatja nekünk, hogy pont bevitelnél vagyunk, egér klikkelése lehetséges lenne a kurzor aktuális pozícióját bevinni. Mi most megépeljük az 50 vesző 50 koordináta párt, a Z érték ilyenkor automatikusan nulla. Már is megrajzoltuk a pontunkat. Nem túl látványos az eredmény, de ha jobban megfigyeljük, eltoljuk a nézetet, és ránagyítunk a pontra, akkor láthatjuk, hogy egy pixel méretben létrehoztunk egy pont rajzelemet. Ha most leütjük az Entert, akkor az utoljára kiadott parancsot meg fogja ismételni az AutoCAD rendszere. Most az egér segítségével fogok letenni egy új pontot. Lehet látni, hogy a pont létrehozása után maga a pont parancs bezárult. Grafikusan is ki lehet adni a pont rajzolás utasítást, menjünk a kezdőlap fül rajz paneljára, majd a lefele mutató nyomógombra, nyílra klikkeljünk rá. Itt a nem túl gyakran alkalmazott rajzutasítások nyomógombjai jelennek meg. Ha rávisszük most a mutatónkat, akkor a pont ikonon látható egy rövid leírás, hogy mire is lehet ezeket a parancsokat felhasználni. A lényeg az, hogy nem pont parancs van itt, hanem több pont. Azaz, hogyha itt grafikusan adjuk ki az utasítást, akkor egymás után több pontot tudunk létrehozni az egér segítségével. Magát a parancsot pedig az Escape billentyű megnyomásával tudjuk lezárni. Alapértelmezés szerint az AutoCAD a pontot egy pixel méretbe jeleníti meg. Sok pont esetén ez a megjelenítés hasznos lehet. Gondoljunk itt most a lézerszkennerek által szolgáltatott több milliós adathalmazokra. De néhány pont esetén szükség lenne, hogy a pont, amelynek a mérete végtelenül kicsi, valamilyen szimbólummal lenne helyettesítve, megjelenítve. Ezt természetesen meg lehet adni az AutoCAD rendszerébe, menjünk a segédprogramok panelra, klikkeljünk a lefele mutató nyílra, és itt adjuk meg a pont stílust. Tehát definiáljuk azt, hogy hogyan nézzen ki maga a pont stílus. Itt grafikusan ki lehet választani, hogy milyen szimbólumot szeretnénk a pont koordináta helyén megjeleníteni. Válasszuk ki most ezt a szimbólumot, majd megadhatjuk a pontnak a méretét. Itt most százalékban van értelmezve méretbeállítás a képernyőhöz viszonyítva százalékba, de meg lehetne adni ezt az értéket abszolút egységekben is, azaz rajzi egységben most 5 rajzi egység lesz a pont mérete. Ha nyomunk egy okét, akkor már is ezzel a szimbólummal lesznek megjelenítve ezek a pont rajzelemek. Természetesen, ha megint rámegyünk a pont stílusra, és egy másik ábrát választunk ki, akkor azzal fogja nekünk szimbolizálni az AutoCAD a pont rajzelemet. Ha most újra kiadjuk a pont parancsot, akkor láthatjuk, hogy az üzemmódoknál a PD mód az egyenlő 64, azaz nem nulla, és a PD size az 5, ez változattal. Azaz van két úgynevezett belső változónk, amelyek eltárolják azt, hogy milyen szimbólummal és milyen méretben legyenek megjelenítve ezek a szimbólumok a modelltérbe. Hiszen most, ha rajzolok egy új pontelemet, az már ezekkel a beállításokkal lesz megrajzolva. Azaz,
az AutoCAD-ben a parancsokon kívül meg kell ismerkednünk a belső változó fogalmával is. Pont rajzelem megjelenítését a PD mód és a PD size rendszerváltozók szabályozzák. A PD mód értékei 0, 2, 3 és 4 lehet, amelyek egy a pontot keresztül átrajzolandó alakzatot határoznak meg. Ha a változó érték 1, a program nem fogja megjeleníteni a pontot. A PD mód által elfogadott numerikus értékeknek az értékeit itt láthatjuk. A nullás érték, az alapértelmezés, akkor egy pixelen jeleníti meg a rendszer. Egyes esetén ott van a pontrajzelem, csak nem látjuk, és utána pedig 2, 3, 4, 32, 33 kód esetén a kód fölötti szimbólumot fogja megjeleníteni az AutoCAD. A PD size szabályozza a pontfiguráknak a méretét, kivéve ha a PD mód 0 és 1, ez a 1 pixel és a semmi, hiszen itt nem lehet értelmezni a PD size változó értékét. Ha a változó értéke zérus, a létrehozott pontok mérete a grafikus terület magasságának 5%-a lesz. Most kiválasztom pont szimbólumnak a 34-es kódot, és a parancsol segítségével fogom beállítani azt. Írjuk most a parancsolba azt, hogy PD mód, Enter, a kacsacsőrök között az aktuális értéket látjuk, majd most beütöm a 34-et, ütök egy Entert. Ez egy belső változó, az AutoCAD akkor nézi meg ennek a változónak az értékét, hogyha egy parancs futását tudja befolyásolni a változó értéke. Hiszen a pont parancs pontosan ilyen, ezért amikor kiadjuk, és klikkelünk, akkor már is ezzel a szimbólummal jön létre maga az objektum. Most válasszunk egy másik szimbólumot, legyen ez mondjuk a 66-os, és adjuk ki ezt az értéket közvetlenül a parancsolon keresztül. Gépeljük be a parancsolba, hogy PD mode, 34 az aktuális érték, most legyen az, hogy 66, majd Enter, az összes pont ezzel a szimbólummal lesz megjelenítve. Röviden ennyit érdemes tudni a pont rajzelemről. Sokszor szükség lehet rá, más parancsokhoz, szerkesztésekhez tudjuk felhasználni, ezért mindenféleképpen ismerni kell a pont rajzelemet.